És megkértük Szarka Zsuzsát, hogy legyen a segítségünkre. És amit láthattak a billboardok, az óriás plakátok első körén, a népi motívumot, és utána a második körben, itt is láthatják, a második körben a szívünkben a döntés, ami szintén a szívecske, ott a népi motívum, ez mind-mind Szarka Zsuzsának köszönhető. Ha én is bármit tudok tenni, ami a lakóhelyemen, akár a kultúrában, akár az iskola ügyben elősegíti a helyzetet, hogy a változás, hogy a jobbra való változás megtörténjen, akkor nekem ez kötelességem. Nem választás, nem lehetőség, hanem kötelesség. Kitáncolom a pénzemet, kitáncolom a lelkemet. Egyszerűen életemben először énekeltem, még soha nem hívtak ide. Lehet, hogy ezek után se fognak, de mindegy, de most már itt voltam.